eljöhettünk a mai napon ide, a templomba, hogy befogadtak minket erre az 1 órára. A köszönetedet azzal fejezed ki, szépen csendben és türelmesen várod végig a műsor végén. Eljöttünk, hogy megköszönjük azt a sok jót, amit a természet és a Jóisten adott nekünk. Úgyhogy egy picit erre emlékezünk, és az ünnepi alkalmunkat az életkar fogja kezdeni, és utána majd osztja meg a gondolatainkat. Megkérjük mindenkit, hogy ismerje a következő dalt, az énekeljük. Szűz Mária Szent Neve templomba. Nagy-nagy szeretettel köszöntelek benneteket, és a kosarakra ránézve látom, hogy nagyon fontosnak tartottátok, hogy az osztály szép kosárral teli, terményekkel teli kosarat hozzon ide a Jóisten házába. Megköszönve azt a sok szépet és jót, amit Istentől kapunk, elsősorban az, hogy élünk, mert az is Isten ajándéka, hogy egészségesek vagyunk, hogy a felnőttek tudnak dolgozni, van mit ennünk. Gondolja, hogy nagyon-nagyon sok pontján a világban gyerekek éheznek, meg felnőttek, és nincs mindennapi betevő falat. Ezért is eljöttünk, hogy mi hálát adjunk Teremtő Istennek, hogy van mit ennünk. És megpróbálunk vigyázni arra a szép világra, amit a Jóisten nekünk adott. És ugye október 1-je van, de pár nap múlva egy olyan valakire emlékezünk, aki talán példakép nekünk abban, hogy ezt a szép világot, amit ajándékba kapunk, őrizzük. Mert az ajándékot azért kapom, hogy őrizzem, és ő nem más, mint Assisi Szent Ferenc, akik lehet, hogy te még csak úgy ismersz, hogy az állatok védőszentjét, egy kicsit szomorú lenne, hogy csak erről ismernénk őt. Nagyon-nagyon szép harmóniában él a teremtett világgal, növényekkel, állatokat, és példát ad nekünk is abban, hogy ezt a szép világot őrizzük, tudjuk és védjük. István atya üzenetét is mondom neki, sajnos püspök atya hívására Fehérvárra kellett mennie, tehát azért nem tud most itt velünk lenni, a lélekben velünk van, és most együtt kérjük a Jóistent, hogy legyen velünk, és köszönjük meg neki ezt a csodálatosan szép évet, a betakarítás után, hogy legyen, és így gondoskodni tudtuk arról is, hogy télen is legyen majd mit ennünk. Egy bevezető gondolat után mondatokat fogok majd mondani, amire azt fogjuk válaszolni, hogy kérünk téged, hallgass meg minket. Mit fogok válaszolni? Kérünk téged, hallgass meg minket. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, testvéreim, kérjük a mennyei Atyát, és köszönjük meg jóságát, mert megadta mindennapi kegyelmünket ebben az esztendőben is. Áld meg, Urunk, mindazokat, akik vetettek, arattak, a földeken dolgoztak, hogy nekünk minden napra jusson étel, hallgass meg minket. Áld meg mindazokat, akik helytáltak a mindennapi kemény munkában, hallgass meg minket. Áld meg minden terményünket, gyümölcseinket, hogy általunk szívünk is megújuljon, és buzgó életünkben kedvet teljék. Hallgass meg minket! Áld meg az egész keresztény népet, pásztoraival együtt, hogy életünk örökké megmaradó gyümölcsöt teremjen. Hallgass meg minket! Áld meg magyar hazánkat, népünket és vezetőit, ébreszd fel bennünk a hitet, hogy megértsük, nem csak kenyérrel él az ember. Hallgass
náluk szegényebbeknek is. Hallgass meg minket! Kérünk téged, hallgass meg minket! Add, Urunk, hogy földi és égi ajándékaidért mindig hálásak legyünk. Hallgass meg minket! Kérünk téged, hallgass meg minket! Gondviselő Atyánk, irgalmasságot, határtalan végtelen, hálát adunk most minden jóért, amivel megajándékoztál bennünket. Kérünk, ezután se hagyj el bennünket, hallgass meg kéréseinket, és vezess el mindnyájunkat égi országod asztalához, Krisztus, ami Urunk által. Amen. És most református tudtamosokkal együtt, aki tudja, legszentebb imádságunkat mondjuk el közösen a Mi Atyánknak. Mi Atyánk, valakat szület. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Túlmezei Erzsébet, ősz. Uram, búcsúzik az élet, mert a gyümölcsök megértek, meleg nyárnak vége lett. Elszáll a vándormadár is, és megborzon a virág is. Hullanak a levelek, aranyszínű szemfolyára. Egyre csendesebb az élet, de borulós ég alatt most az őszért áldalak. Üzensz sárguló levélen, és elérél az égen, vándormadarak jelén, hogy mélyen szívembe rejtsem, vándor voltam, ne felejtsem, vándoroljak te felé. Mind korábban itt az este, megért a szőlő gerezge. Hadd mondjak, Uram, neked, hogy ezért dicséretet. Köszönetet a ködért is, a leghúzó levélért is, minden gyümölcsért a fát. Át a ködön, át az éjjel, édes zengéssel készülget, délfelett a réteken, őszi hála énekem. Mai napon nem csak a termékbetakarítás ünnepére emlékezünk, hanem egy másik ünnepnap is van. Amikor beérkeztünk a templomba, Adrián néni orgonát, Skola néni pedig énekelt. Mi is énekeltek, az énekel is énekel. Ma van a zenevilág napja, és az éneklés a legegyszerűbb kifejezési módja a zenének. Most egy pici műsorral készült az énekkar, hallgassuk még ezt a szeretettel.
Ő magát hallgatja, aki dalra hallgat. Mindenik embernek a lelkében dal van, és a saját lelkét hallja minden dalban. És akinek szép a lelkében az ének, az hallja a mások énekét is szép.